Tisztelendő paptestvérek, tisztelendő nővérek, Krisztusban szeretett testvéreim! Mai nappal elkezdődött az egyházi év legszentebb időszaka, nagy hét virágvasárnappal, majd pedig befejeződik pünkösddel, a Szentlélek eljövetelével. Mindkét ünnepen nagy népsokaság jött össze. Mint hallhattuk Jézus jeruzsálemi bevonulásakor is, és majd a pünkösdi ünnepen is szinte a világ minden tájékáról összejönnek az emberek. De addig, amíg a virágvasárnapi népsokaság inkább csak tömeg volt, a pünkösd népe új néppé alakult. Hiszen az a tömeg, aki hozsannázott virágvasárnapján, néhány nap múlva közülük nagyon sokan feszítsd meget kiáltottak. A tömeg lélektannak ez a törvényszerűsége, és annyiszor láttuk ezt, főként politikai vonatkozásokban, a mi életünkben is, hogy azok, akik összejöttek, nem telt el 2-3 hónap, vagy egy év sem, egészen más politikai jelszavakat skandáltak, mert nem egy belső meggyőződés, hanem külső hatások irányították őket. Horácius nem sokkal Jézus előtt élt, azt mondotta, odio profanum vulgus et arceo. Gyűlölöm, megvetem a profán tömeget, és magamtól távol tartom. Jézus ezt nem mondta. Ismerte az embert, megszánta a tömeget, de azt is tudta, hogy addig, ameddig nem alakulnak át belülről, addig, mint a széltől lengetett nátszál ide-oda hajladoznak. Karinti Frigyesnek van egy kis novellája, hogy a föltámadt Krisztus megjelenik ott a korának emberei között, és azok mellüket verve mondják, hogy jaj, ha még egyszer összejönnénk, mi nem mondanánk, hogy Barabást, hanem téged választanánk. Jézus összeszedte őket, és mint egy per újra felvételként elmentek Pilátushoz. Pilátus kijött, és megismétlődik a jelenet. Kit választotok? Jézust vagy Barabást? És a nép, bár úgy gondolta, hogy egyénenként Jézusra szavaz, tömegesen azt kiáltotta, hogy Barabást. Szinte megrémültek önmaguktól. Ilyen az ember, Jézus ezt jól tudta. De ő azért jött, hogy Isten szétszóródott fiait összegyűjtse. Megsiratta népét, és új népet alkotott, amelyhez elküldte a Szent Lelket. S valóban, amikor összejöttek már Jeruzsálemben, akkor nem vádaskodtak, hanem azt kérdezték, hogy mit tegyünk. Szent Péter válaszolt, bánjátok meg bűnötöket, és higgyetek Jézus Krisztusban. És ugyanez a Szent Péter apostol már levelében azt mondja, hogy ti azonban szent nemzetség, királyi papság,
tulajdonul lefoglalt nép vagytok, és világosságra hívott benneteket az Úr, hogy megvessétek a sötétségnek a tetteit. A szent nemzetről szólt, mert Jézus egyházat akart, és már Szent Pál apostol pedig fölhasznál egy ókori hasonlatot, az emberi testről szóló mesét, amelynek az a lényege, hogy az emberi testben minden tagra szükség van, semmelyikre nem lehet azt mondani, hogy fölösleges. Szent Pál azt mondta ezzel, hogy az egyházban mindenkire szükség van, és közös célt kell szolgálnunk. Mert mi már egy új népet, egy új közösséget kell, hogy alkossunk. Ezekről a drámai napokról, a jeruzsálemi bevonulásról az egyházatyák is sokat elmélkedtek. Nazianzi Szent Gergelynek, aki a Krisztus utáni 4.-5. században élt, van egy csodálatos elmélkedései nagybőjt napjaira, és azt mondja, hogy mi is menjünk Jézussal, tegyük fővárosunkká Jeruzsálemet, és hozzáteszi, de ne ezt a mostanit, amelyet hadseregek taposnak, írja a 4.-5. Században, mint hogyha mostani Jeruzsálemről mondaná, hogy ne ezt tegyük fővárosunká, hanem a mennyei Jeruzsálemet, mondja Nazianzi Szent Gergely, mert a mi hazánknak, az Isten országának kell lennie, és annak kell összetartani bennünket, hogy a mi polgárságunk, bár itt a földön is itthon kell, hogy legyünk, de ez nem végleges haza, nekünk mennyei polgárságunk van, oda kaptunk igazi meghívást. Ne legyünk tömeg emberek, hanem Isten szent népéhez tartozzunk. És ez az egyházatya tovább viszi a gondolatmenetet, végigmegy a passión, de a teljes egészet veszi alapul, és mindazokat a pozitív szereplőket, akik Jézus szenvedés történetében megjelennek, Arimatei Józseftől kezdve, Cireneus Simonig és mindegyikig, azt mondja, hogy lehet azonosulni velük. Minden életállapotnak, amelyben mi vagyunk, megvan a bibliai megfelelője. Légy azzá, légy Krisztus mellett, Jézus szenvedésének légy te is részese, a kompassziónak, az együtt szenvedésnek, hogy a föltámadásban is részed legyen. Hát ez a nagy hétnek a lelkisége, így éljük végig újra és újra minden évben hitünk nagy misztériumát, Krisztus szenvedését, halálát és föltámadását. A mai nap ennek a kezdete, kérjük a kegyelmet az Úrtól, hogy a ránk következő hét ne egy ilyen ismételt sztereotípiává, hanem megélt ünneplésé váljon, hogy a szenvedések, az élet mindennapjainak a gondjai, bajai igazi megoldást találjanak Krisztus föltámadásában, amelyben majd mi is részesülünk, de legalább addig lélekben legyünk részesei. Amen.